Totalcar erőmérő következő autója, ez a Q7, de nem 3000-es TDI, hanem 2x3000-es TDI, ugyanis ez a V12-es 6000-es motorral. Itt Európában ez volt a legnagyobb dízelmotor, amit személyautóba építettek, és ha megnézzük a műszaki adatait, megdöbbentő számokat látunk. Az, hogy 500 lóerő, ahhoz már lassan kezdünk hozzászokni, de 1000 Nm nyomatéka van. Meg kellett nézni itt a teljesítménymérő padnak a specifikációját, hogy egyáltalán az 1000 Nm-t bírja-e. Természetesen bírja ez a prima kis pad, és nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy ez a V12-es Common Rail dízelmotor mit fog majd itt mutatni nekünk a padon. Miért választ valaki egy V12-es dízelt? Elég ritka és különleges autó ez. Azt gondolom, hogy ha valaki szeretne egy kényelmes és családias autót, viszont nem szeretne megválni attól az érzéstől, hogy szeret dinamikusan vezetni, akkor ez a megoldás, mert hogy nagyon készséges és erős jószágról van szó. Azt gondolom, hogy mindenképpen egy kuriózum és egy korszaknak a vége, egy jó korszaknak a vége. Mit érzel a motoron, amikor használod? Mikor először próbálja ki az ember, akkor ugye kicsit megijeszti, hogy ezt a közel 3 tonnát hogyan tudja megmozdítani. Azonban így a mindennapi használatok után úgy hozzászokik az ember. Azért pályán sem ijed meg, 150-nél sem, hogyha lepadlózzák. Úgyhogy én nem csalódtam benne abszolút. És mit gondolsz, hogy az 500 lóerőből, meg az 1000 Nm-ből mi lesz itt a mérőpadon? A probléma az, hogy nincsen azért nagy összehasonlítási alapom, mert nem sok hasonló teljesítményű dízel terepjáró van, és azért elég nehéz meghatározni egy ekkora autónál, hogy most akkor ez valóban 500 lóerős vagy csak 420, és mondjuk csak 800 Nm tud. Én reménykedem benne, de azt gondolom, hogy ha már 8-900 Nm tud, az is becsületes, és ennyi idő után is sem kell szégyenkeznie maga miatt. Én azt mondom, hogy meg lesz az 500, Newtonméterből meg 900 biztos, és ezek is óriási nagy számok. Reméljük. És most ki fog derülni. Mi történt? Hát nagyon furcsán, rendellenesen viselkedett, sokkal hamarabb lelassult az első tengely, mint a hátsó. Ezeknél azért nem szokás. És most még kalibrálunk. Igen. Teszünk egy próbát. Mi történt? Megállt az eleje. Átraktam összkerékbe, tehát még nem is kellene fékezni. Igen, tehát még nem is kellene fékeznie semmit. Nem szoktunk ilyen jeleneteket betenni a műsorba, de azért azt tudnotok kell, hogy nagyon sokszor kísérleteznie kell Petinek a beállításokkal, mert van, amikor az automataváltó kapcsolgatja magát össze-vissza egy régebbi automataváltós autóban, máskor meg olyan problémáink akadnak, hogy valamelyik elektromos rendszer nem érti, nem érzékeli, hogy most teljesítménymérést végzünk, és nem egy rendellenes állapot állt be az autóban. Úgyhogy kicsit most drukkolunk, hogy sikerüljön a mérés. Ezt a felvételt látjátok, az még tulajdonképpen bármit is jelenthet. Meglátjuk, hogy mire megyünk. Állítottunk a padon. Jézus Atya Úristen! Túl nagy az eltérés. Sokkal jobban hagy hátul. Annyival nagyobb az eltérés a két tengely között, hogy a pad megpróbálja szinkronba hozni az első-hátsó tengelyt, és nyilván a jobban hajtó tengelyt elkezdi sokkal jobban fékezni, és addig fékezi, amíg megáll az autó. Megcsinálni rendesen a mérést, ugyanis észrevettük, hogy az autó furcsán viselkedik. A mérést befejezzük, elveszi Péter a gázt, és kiteszi üresbe, hogy a rendszerlassulásból vissza tudjuk számolni a hajtási veszteségeket a normák szerint a főtengelyre, akkor az autó eleje hamar megáll, a hátulja pedig úgy forog, ahogy kellene. Ebből arra következtetünk, hogy az elejét valami fékezi, lehetséges, hogy a kerámia fékekkel van valami probléma, de a lényeg az, hogy nem tudtuk végig megcsinálni a mérést, csak egy ilyen viszonylag rövid mérést csináltunk, 2430-as fordulatig. Eddig a viszonylag alacsony fordulatig csinált az autó 362 lóerőt, amit azért fenntartásokkal kell fogadni, mert, mint mondtam, a visszaszámolás az lehet pontatlan, bár ebben a viszonylag kis fordulatú részben
közel pontos, de nem láttuk értelmét tovább erőltetni, végigforgatni a motort, és utána egy pontatlan eredményt kapni. Valójában a nyomaték az, amit 1058, ugye 1000 a gyária, ez közelebb lehet a valósághoz, mert 2000 környékén megvan a maximális nyomaték, ahogy papírforma szerint is. Sajnos nem tudtuk pont ezért megmérni. Azt javasoljuk a tulajdonosnak, hogy nézesse meg az elejét a fékeket, mert ő itt megjegyezte, hogy nem vette észre menet közben, de nyilvánvalóan nem veszi észre az ember menet közben egy 6000 köbcentis, 1000 Nm-es, 500 lóerős autónál egy picit fog, viszont itt már befolyásolja a mérést, meg a mérés pontosságát. Azt gondolom, hogy ez így is becsületre méltó, és nyilván egy kicsit rosszul mutat az a 362 lóerő, viszont az vigasztal, hogy 2400-as fordulaton, és hát a newtonméter pedig a nyomatéka magáért beszél. Így van, pontosan. Most ez nem azért lett 362, mert ennyit tudott a motor, hanem azért, mert nem pörgettük tovább, mert valószínűleg jobban elment volna az eredmény a valóstól, pont azért, mert az elejét valami fékezi. Úgyhogy köszönjük, hogy elhoztad, és javasoljuk, hogy nézd meg az első féket, mert köszi szépen. Köszönöm. A Totalcar erőmérő következő autója sokunk kedvence, a V124-es, egy 250-es turbodízel motorral. Sok fut ezekből, és sok van ennyi kilométerrel, ugyanis ebben 852 000 kilométer van. Kíváncsiak vagyunk, hogy a nagyon híres turbodízel soros adagolós motor 850 000 kilométer után tudja a gyári 126 lóerőt. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a csatornánkra, klikkeljétek be a harangot is, akkor megkaptok majd minden értesítést. Ne maradjatok le semmiről, mert még sok érdekes autó jön az utcáról.